Madárszoros jó reggelt. Hopp, az egy kicsit elkapart. Visszük tovább a cuccot. Mert ugye este csak annyi volt a dolgom, hogy az utolsó körrel bejöjjek a telepre, aztán Sámán-Egyes Hausmannstedtenbe megy a külső raktárba szintén. Egész héten úgy kezdek, hogy viszont a külső lágerébe a cuccokat, amiket láttatok hétfőn. Tegnap is azt csináltam, meg hogy látszik ma is. Csak most kevesebb lesz valamivel, amit oda kell vinni. Bocs, hangom az majd nagyjából van, csak ma igen rottyú vagyok, és már igen tele a tököm ezzel a betegséggel, hogy nem jövök ki belőle, és most már szerda van, és péntek óta, mióta ezzel kínlódok. És már lassan egy hete. Most már kezd egy kicsit a türelmem is elfogyni. Meg már ugye a tartásom is. Most már az meg 3 napja csak vért fújok. Mert az orrom se bírja. Minden reggel olyan orrfájással, meg fejfájással ébredek, hogy tehát takonja minden. Olyan nagy baj nem lehet, mert lázas, mert nem vagyok, ugye. Magyar orvoslástan alapja, nem vagy lázas, nem vagy beteg. Batya, zöld a lámpa. Kezdődik, bazd meg. 20 percen nyitottam a napot, bazd meg, de már dudálni kell a bamba faszra. Ó, Istenem, mi lesz még ma itt? Nem sok minden látszik, tudom, de hát szeretitek valamiért az éjszakai felvételeket. Hát éjszakával nem szolgálhatok reggel, kereken 6 óra van. Most máshogy vannak hangolva a lámpák. Ó, Istenem. Látjátok, most szar a hang? Már nincs. Ez ilyen.
döntöttek, hogy most ezt csinálom a héten, meg hogy menni kell housemester, viszont tényleg hétfőn ott volt a izé. Amikor itt elkezdett szerencsétlenkedni a kis autós. Most jössz vagy nem jössz, akkor nem jössz, barátom. Az meg 60-nal megyünk a 70-es táblánál. Meg át nem fog senki kedvéért. Szóval, hogy hétfőn készült videót gyakorlatilag útkocsikat, meg mit tudom én, úgyhogy láttátok hova kell menni. Ott voltunk, meg stb. Most jó könnyű, úgyhogy ez biztos, hogy leakasztom. Már tegnap szó ért a házad, hogy miért nem akasztottam le a pótkocsikat. Ezt így is mentem 3 kört a izébe. A terminálba. Bőven jó volt, a tegnapi nap tele lett a papírom. Ennyire tele még egyszer sem volt, mint akkor. Jé, kilátok, basszus kulcs. Mennyivel jobb így a kép. Ha. Látjátok, megcsináltam nektek is 4K-ban. Na, ez kár volt mondani, mert most elkezdtek keresni a felbontásnak is fogaskeréknél, hogy a minőség, az nem 4K, csak Full HD. Jó, értsétek, jó. Megmostam az ablakot és élesen lehet látni minden, nem ilyen tompán összefröcsköltem. Ezeknek a frikuszosoknak én hányszor szoktam integetni, mert mindig azt hiszem, hogy temmelles autó. Fú. Néznek rám bambám. Nem tudom, hogyha nekem integet valaki, akkor én vissza szoktam integetni, nem bambám bámulni bele a világba, de hát nem vagyunk egyformák. Ugye? Ugye? Most ilyen szarú sikerült megtakarítanom tegnap az azokat. Azokat a jobboldali tükröket, vagy pára? Ha, pára volt, jó. Ilyen csillámos vizével van bedolgozva az oldala. A vakuumot tud elvenni. Közben átja, de be tudok fordulni, nem mondja ezen. De édes volt. Megállt a busszal a izé előtt, a bőven a vonal előtt 3-4 méterre, hogy be tudjak fordulni, de megfelelő évet veszek, akkor bejön ez. Ez van a hely. Még sötét van, jó, nem dolgoznak itt a srácok még.
bemegyek a szántóföldre, előbb-utóbb rámpa lesz belőle, ne aggódjatok. Már nem a szántóföldből, hanem visszajövök a vetésből. Akkor vissza tudom tolni, hogy lesz ennyi helyem, amit becsámpázzak vele. Jó, már jó is. Most nem kéne túlmenni rajta, mi? Hát nem lenne rossz. Na, nem is lett olyan szar, mint elsőre kinézett. Most akkor várunk. Világosodásig nem tudom, mert a raktárban tök sötét van. Pedig 6 órára kellett jönnöm, 6 óra 80. Engem nem zavar. Eddig eszek egyet. Reggeli nekem is megjár. Közben itt a csávó megjött a papírokért. És ugye láttátok az előbb ott a szántás, meg a többi dolgot, meg mit tudom én. Meg ugye az erdőt. Előbb onnan jött egy kis csávó felhallgatóval a fején. 12-13 éves forma lehetett. Fel akartam venni gyors iPhone-nal, hogy mondom, erről is készítsünk majd videót. Nyilván nem szemből, hogy ne legyen problémája belőle, meg mégiscsak gyerek. Legyen az interneten annyira, ha nem muszáj. Mondom, és nem takarásról, hanem így hátulról megmutatom, hogy azért lássátok, hogy tényleg ott egy kisgyerek fejhallgatóval a fején. Csak közben pont jött a srác, aki ki jött cigizni, hogy elvegye a papíromat. Aztán akkor nem akartam már videózni, mert meg pont szemből lett volna, na mindegy. Szóval, hogy amikor azt harsogja nektek a tévé, ugye a kormánypropaganda, hogy külföldön mennyire szar a migráns helyzet, meg megölnek mindenkit, mondom, onnan, a susnyából, a 12-13 éves forma kisgyerek, felhallgatóval a fején a sötétből. Eszébe nem jut, hogy megtámadhatja bárki is. Részben mondhatjuk, hogy a gyereknek nincsen veszélyérzete, de ez így igaz. Csak 12-13 évesen azért már fölfogja az ilyen dolgokat, és annyira elővigyázatos, hogy a saját életével tisztában van, hogy az nem szabad veszélyeztetni. Gyerekek, ilyenkor mi van? Akkor sötétből, a susnyából, a szántásból jön kifele a kisgyerek, aztán felhallgató ott a fején. Na, látjátok, a fasz is megy arra hazafele. Jó, felnőtt, meg nincs a felhallgatós a fején, tehát ő tud támadást kivédeni valószínűleg, mint tudom én, de hogy na. Ennyire rettegnek az emberek itt, nagy migráns hordáktól. Hát azért, mert van egy-két kirívó eset, majd azt felnagyítja a magyar kormánypropaganda, azért az, hagyjuk már, inkább ez a vicc kategóriájú vergődés. Már csak röhögni tudok ezeken a balfaszokon. Mennyire kapálóznak tényleg, inkább kellemetlenül poénosak. Röhelyesen, nevetségesek. Nem tudom, hogy lehet még fokozni ezt a sok balfasz narancssárgát. A balfasz tényleg, tehát a világi balfaszok. Nem tudok mit mondani. Na mindegy, nem így azért gyűjtünk itt ma össze. Tudjátok, amikor rögni kell valakinek, akkor az annyira vicces mindig. Tudjátok, hogy ezt szeretek, mikor valaki hülye, aztán vergődik. A kollega az előbb 2 kört ment a telephelyen. Gondolom nem találtál pótkocsit. Átjött ide az új parkolóba, ahol most én is megyek. És jön visszafele üresen. Itt se találtál pótkocsit. Ez a kemény, baszki. Akkor nem csak én vagyok a balfasz, ma reggel jó van. Nagyon lementem az agyamról. Minek köszönöm neki, mikor ma találkoztunk, nem tudom. Én teljesen lemegyek az agyamról. De itt viszont legalább már megtaláltam reggel a izét. Azt, amit most vinni kell, a kék az. Ja, melyik kék? Bazd meg! Ó, de tudtam, hogy ebbe bele fogok veszni.
268-as, az 569 elejű. Az jó, 234-9, jó. Keresem ott benne, nem találom. Rögtön az első pótkocsi kék színű. Ha mondom, ez nem az. Átjövök ide, itt se találom. Folyom a diszpót, hogy nincs meg a pótkocsi. Kérdezzem meg a kollégát, aki behozta, mert biztos, hogy megvan is, hogy ott van bent. Mondom, oké, mert úgy beszéltük az esti diszpóval tegnap este 8 órakor, mikor végeztem, hogy ott lesz bent, de hát nem találtam. Átérek, megint megyek és megint nem találom. Körvégén megállok, pont beér a kollega, aki behozta. Azt mondja, ugye megbeszéltük, hogy biztos, hogy ott lesz, mert ő hozta be, emlékszik azt is, hogy hova tette le. Először nem emlékezett, de aztán igen. Jó. Akkor megyek, azt megkeresem még egyszer. Addigra ő tovább ment, azt megálltott a pótkocsiját, úgyhogy hiszen itt van. És rögtön az első kék színű pótkocsi, amit néztem, hogy nem az, hát az volt az. Ja. Óra jöttem idáig, mi öveszigettel tudtam bekötni. Hát ez szép. De úgyhogy teljesen, látjátok most ez övis, teljesen lemézem be az a gyáró majd a végére, annyira nem kell semmit se csinálnom. Dehogy nem, odafigyelős a sztori. Ha rossz konténert viszel az ember, akkor az kellemetlen. Főleg ha a terminálba viszi, ezt esetleg le is veszik tőle. Akkor azt szeret vissza valahogy. Ez még eddig nem volt, de még bármi lehet. Ennek sok értelme volt, ennek a gyorsításnak, hogy lepadlózod, azt lefékezed az meg. Ó, mekkorát mentétes. És ugyanolyan akkora csalódtak vannak. Ott. Mint ezt a melléket ábra is mutatja. De azért oda kell figyelni, de erre. Ott lényegesen jobb az a munka, mint bármelyik. Hangom meg ugyanúgy a hangom. Úgy imádom, hogy sávot se kell váltani. Még ezzel se kell foglalkozni. Nem találtam meg azt a pótkocsit, mikor rögtön az volt az első, benne az első telephelyen, amikor megnéztem, az udvarba fogalmam nincs. Tehát ugye jó magyar módjára ez úgy kell csinálni, hogy ha biztos átfestette valaki, ha nehogy majd vállaljam a felelősséget a balfasságomért, azt valaki átfestette. Hogy én ne lássam. Az valaki másnak a hibája, más volt a hülye. Bűnbakot kell keresni. Ja persze, aztán mikor visszaértem és megmutatta a kollega, akkor már jó szám volt rajta, mert visszafestette valaki. Nem az én hibám. Érződik a görbetükör? Akkor jó.
fasza. A rendszámtábla tartót olvastam, valószínűleg nem látjátok, de nem baj. Ilyen eddig nem volt, ezzel nem kalkuláltam. De autószállítósok, ti hogy ismeritek meg, melyik autót kell fölvennetek? Mert itt, ugye elnézem ezeket a gamer ciket, azon kívül, hogy ocsmányok, nincs rajta semmi szám, hogy valamit láttok rajta, hogy mégis van szám. Hát az hogy lehet zöld, várjatok már el. Hiszen nem állt itt senki. De már villog is, bázd meg, minden ide élek. Sok értelme volt. Szóval ti hogy ismeritek fel az elviendő autókat, felveendő autókat? Valami ismertet, mert ugye rendszámozókon még nincsen. Le is van fóliázva, de hát most még a színes se jelent semmit, mert lehet, hogy teljes autónyi szín ugyanolyan színűt visznek el. Miről ismeritek fel a felveendő autókat? Mert a bezacskózáson se látok nagyon semmit. Van kint az ablakban valami papír, ami rajta vannak kódok? Szabó. Ugye most innen minden seggel át, szóval nem láttam nagyon a szélvédőket, meg nem is azt figyeltem, mert valahogy annyira ordinári kocsmány formája van ennek a G-osztálynak, hogy nem igazán tudtam az üveget figyelni. Engedj el, csak útba vagy. Ups. Kicsit túl jöttünk. Nem a ledöccenésre gondoltam, hanem hogy a lámpa nincs irányba. Most már jó lesz. Az, igen jó lesz. De nagyon jó. De jó. Ne hagyd abba. Az, told még beljebb. Ez az. Hogy egyenes, mint a ma született bárány. Aztán rájöttem, hogy nem kell itt most már tényleg annyira erőtetni ezt a mindennapi videózást, mert azért ti sem úgy vagytok, hogy minden nap tudtok 20-30-40 perces videókat megnézni, meg én sem vagyok, hogy minden nap tudnék 20-30-40 perces videókat megvágni. Úgyhogy mindannyiunk érdekében. Legyen ez a második, minden második nap, harmadik nap videó. Elég ez így. Nem is ununk egymásra, meg... Jó az így. Na eldévégestek, már megint kezdi. Reggel is csinálta, bazd meg, tegnap néha csinálta, néha nem. Reggel miután csinálta, áramtalanította, most megint elkezdte, bazd meg. Jön kihalt az a rész itt, hallod? Gyerekek. Megkaptam a most hozott konténernek és a papírjait, úgyhogy mire visszaérek addigra van már szedik is. Úgyhogy és amikor visszaérek, akkor már csak annyit kell csinálni, hogy fölakasztom a stipli a terminálba.
ennél még egyszer sorbaállás lesz. Megint kezd megtenni a kártya, rájöttem, akkor szokott ilyen nehezen bekapcsolni. Na, szünet lejárt. Hogy a büdös életbe ki nem kerülök ebből a szarból tényleg ma. TGBU 5807 963. Úgy bírom, ilyen kis ekkorka telefon. Annyira jó. Mondjuk szarul lehet vele hallani ezért az embereket a másik oldalon, de hát, régi technika. Ma van 03 végre. Tegnap akartam felvenni videót, csak aztán nem vettem fel, mert ugye megbeszéltük, hogy minek minden napra. Úgy keltem fel, hogy tök ígérőköd van. Mondom, na, végre összeszedte magát a november. Milyen kár, hogy december van. De hát mindegy, legalább ide ért a normális emberi idő. Ez is jó. Ez így teljesen jó. Na, szünetnek vége, megkaptam akkor az teli konténert, úgyhogy akkor ezek szerint már van. Hozott a vonat konténert. Megyek, azt begyűjtöm. Adok cserébe egy üreset. Volt olyan, aki rájött a múltkor, hogy most hol dolgozom. Most már látszik, nem? Addig, amíg húztam magam után a 15 négyzetméteres ponyvát, rajta lóbaszó betűkkel a felirat, az nem volt egyértelmű. Ez is az a Unaktuell. Kinyomjuk. Úgy. Az ma van 2x45 perc is. Az nagyon jó. Az igen jó. Ez olyan jön neki, mert semmi sem lesz belőlünk. Na jó, még mindig tele van az udvar, úgyhogy lesz üres konténer, amit el tudok vinni. Innen meg végül elmetszették a fát, úgyhogy most már ez a kis karistolás, ez belefér, amilyen ahhoz képest, ami eddig volt. Lehet, hogy valaki megunta azt a fotót, letörte onnan, de annyira nem jó. A fának jót nem tesz. Ez az úgás meg, amit hallottok, azon a hátulról jön. Ó, te jó Isten! Át kell vízelvezetés. Aztán... Nem hiszem el. Az áramátalakító, hogy beindul a ventilátorja néha. Nem tudom miért, mert csak az internet van bedugva. Semmi fogyasztó nincs benne. Azt meg valahogy nehezen hiszem el, hogy a... Melyiket vigyük ezt az OCO-sat. Ó, vagy várjál, megnézzük a... Még nem üres. Ja, persze, hogy nem, mert azt hoztam én. Ez
Arnód. De ez a hapagos, ez üres. Jó, szeretjük. Azon egyértelmű ki a tulajdonos. Mondjuk ez a szürke OC-hús is. Kb. Egyértelmű, mert rá van írva, hogy OCL. Papíron meg van egy olyan hajózási társaság, hogy OCL, és akkor azt kell kipipálni. Ugye? Nem. A Costco a tulajdonosa. Fura egy dolog ez a konténeres világ. Mikor azt hinnéd, hogy igen, aztán közben nem. Azt hiszed, hogy mi van, aztán egyszer csak semmi. Negyed kettő, nagyon jó. Este fél 9-ig úgyis jó vagyok idővel.